Na hát srácok, újraindítottuk a videót, mert lebaszódott valamiért az áram. Ez a szaros kis geci lebaszódott, úgyhogy nagyon jó. De én egy balfasz vagyok, hát. Mindegy, már inkább nem szólok semmit. Jaj, nem! De akkor... Ja, már egyel arrébb építettem, de jó. Nagyon jó. Jó, akkor... De amúgy, hogyha nem lenne ekkora sodrás, akkor jobb lenne. Persze, hogy egyél arrébb kell rakni. Véletlenül. Jó, mindjárt kész. Mindjárt kész a Nether portálunk. Juhú! Jó? Mindjárt kész a Nether portálunk. Figyeljétek meg, hogy mindjárt kész. Figyeljétek meg. Véletlenül is. Ugye nem 4x4-es csinálok, mert ha igen, én kiégek. De 4x4-es csináltam. A életbe. Hol a víz? Mi? Hol a víz? Nem tudom fölszedni a vizet, mi a fa? Nem tudom. Szedd már fel a... Na végre. Úristen, de bal vagyok. Léci, ne legyen alattam láva, mert ha igen, én meghalok. Jó? És már csak kész a Nether portálnak a fele. Úgy mondom, mert még nincs kész. Na de, én kitaláltam egy jó verziót, hogyha begyullad úgy a portál, ahogy én akarom. Tehát, hogy csinálok egy ilyet. Tudom, nagyon szép, gyönyörű műalkotás. És
Hogyha begyullad a fa, akkor örülni fogok. És hogyha begyullad a portál, akkor átmehetünk. Jó! Csak lábám nincs. Meg mindjárt szerzünk. Így, körbeépítettem. Nagyon kis esély van rá amúgy, hogy pont begyújjon. Na nézzük. És kipróbálom a rendszert, hogy meggyullad. És akkor mi lesz? Vagy most inkább mi van? Ha-ho. Nem gyullad meg a fa. Vagy most mi van? Ja, meggyullad, aha, meggyullad, jó van. Bocsika, akkor nem szóltam. Igen, és most az lesz, hogy csinálnia kell. Aha, meg is égett. Én rossz helyre raktam, most jut eszembe, te balfasz. Most jut eszembe, hogy én rossz helyre raktam. Hát így kell, nem? Akku. Akku. Ja, és elméletileg be kell gyulladni. Jó, begyullad! Mindjárt begyullad, szerintem most mindjárt begyullad. Ne! Hogy a kurr! Oké. Megrakunk oda fát. Én meghalok. Szerintem az egészet be kell tudni. Bár mondjuk, hogy nem jó, mert akkor nem tud. Aha! Várjál, lehet, hogy most jó. Léci, gyújj meg! Gyújjál meg! Gyújj már meg, te getti porta! Nem gyulladna. Pedig amúgy meggyulladna, mert nincsen hibája a portálnak. Erre. Így. Hát, ha most hát, ha. Na, mondjuk, hogy nem jó. Léci, gyújj meg, léci, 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 léci. Nem hiszem el, hogy én mekkora egy bullshit vagyok. Így gravelt, vagyis flintet nem hoztam. Nem kellett volna beledobni a lávába, hát ügyeske vagy. Gravel volna. Így szívom, gravel, és akkor szedek egy gyors. Szedek egy gravelt, ha lenne. De nincsen, nagyon jó. Várjál, itt van. Jó, egyből flintet dobott. Oké. Okay. Jó, jön felfele. Oké. Okay. Így dobja ki, nem dob. Jó, egy föl, megy már föl. Jó. Hú. Csak az meg kellene vas. Úgymond. De nem.
Nincsen vasom. Várjál! Van egy nagyon jó ötletem. Jó, most a kapámat fogom erre elhasználni, bocsánat kapa, meg a cuccomat. Hát megvan már, hát nagyon jól tudom. Ez, nézzétek. Ide berakom. Wow, és akkor lesz belőle nugget, ilyen vas nugget. Nekem már nem kell a vas cuccom, mert minek, hát úgyis békésben vagyok. Minek is. És igen, vas nugget lesz belőle. Vas nugget. Most jutott eszembe, hát tényleg. Meg ami rajtam van, azt is. Már szüntessük, meg tüzet szüntess. I know somebody we could choose. But about me, szóval 3. Fölszedjük, mert látom, nem akar begyúrni. Jó. És akkor 3, 2, 1. Aztán megépítettük a Nether portót. Csak legyek olyan ügyes, és mentsem el ennek aznak a koordinátáját. Várjál, mert... -158, 60, 273. Pidinok néz rám radok.
De ez mi a Ez mi? Mi ez? Tehát, hogy...